Üdvözöllek a Teremtés Kulcsa csatornán. Ha azért vagy itt, mert érzed, hogy több van a világban annál, mint amit a szemeddel látsz, akkor jó helyen jársz. Ma egy olyan kódot adok át neked, ami alapjaiban változtatja meg azt, ahogyan a valóságot érzékeled. Ez nem elmélet. Ez egy gyakorlati útmutató ahhoz, hogyan urald az anyagot a tudatoddal. Készen állsz? Akkor kezdjük. Találkoztál már olyan emberrel, akinek egyszerűen minden sikerül? Akire mintha nem vonatkoznának a szabályok? Akinek van egyfajta mágikus érintése, és bármit akar, azt megkapja, függetlenül a gazdasági helyzettől vagy a saját korlátaitól. Sokan irigylik őket. Azt hiszik, ők a sors kegyeltjei. De tévednek. Ezek az emberek nem szerencsések, hanem öntudatlanul vagy tudatosan rácsatlakoztak valamire, amit én úgy hívok, a legyőzhetetlenség frekvenciája. Ez egy nagyon magas tudatállapot, ahol az ember rájön az energiája valódi hatalmára. És itt a szabály, amit ma meg kell értened. Nem engedelmeskedhetsz tovább a valóságnak úgy, hogy közben elvárod, hogy a valóság engedelmeskedjen neked. Hogyan éred el azt a szintet, ahol a világnak kötelező fejet hajtania előtted? Ma lebontjuk a mátrixot. Hogy megértsd az erőd, látnod kell az igazságot a világról. Képzeld el, hogy ez a kör az egész univerzum. Mi alapvetően a végtelen információ és energia tengerében létezünk. Amit te fizikai valóságnak hívsz, amit látsz, amit megfogsz, az a létezésnek kevesebb, mint 1%. A kvantummechanika ezt egyesített mezőnek hívja. A kabbala azt mondja, a fátyol mögötti világ. De a lényeg ugyanaz. A valóság 99%-a láthatatlan energia. Te pedig egy fizikai testben élsz, és azt hiszed, ez a valóság. Pedig ez csak egy nagyon átmeneti, illuzórikus élmény. Gondolj az univerzumra úgy, mint egy üres mátrixra. Te pedig folyamatosan sugárzol kifelé egy jelet, ez a te frekvenciád. És a mátrix csak azokat az embereket, pénzt és lehetőségeket rendezi köréd, amik ezzel a jellel rezonálnak. Gondolj bele, ha a szerencsés ember tudatát letöltenénk a te testedbe, holnaptól neked is minden sikerülne. Miért? Mert nem a test és nem a körülmények számítanak, csak a jel. De miért van az, hogy a legtöbb ember mégis szenved és hiányban él? Mert nem értik a létezés 3 síkját. A hermetikus tanítások és a modern fizika is megerősíti ezt. Első, a spirituális sík. Ez a legmagasabb. Itt kapcsolódsz a forráshoz, a végtelen intelligenciához. Második, a mentális sík. Ez a gondolatok és a hit világa. A híd a két világ között. Harmadik, a fizikai sík, az anyagvilága. És figyelj jól, ez a legalacsonyabb szintű tudatosság. A hiba, amit elkövetsz, itt van. Amikor ránézel a bankszámládra, és azt látod, hogy üres, majd emiatt rosszul érzed magad, akkor hagyod, hogy a legalacsonyabb szint, az anyag, parancsoljon a legmagasabb szintnek, a tudatodnak. Ez olyan, mintha Isten ránézne egy emberre, és azt mondaná, ó, ez az ember szomorú, akkor nekem is szomorúnak kell lennem. Abszurd, igaz? Mégis ezt teszed minden nap. Így jön létre a csapda, amiben az emberek 90%-a vergődik. Látod a hiányt a szemeddel. Emiatt hiányt érzel belül. Ezzel hiányt sugárzol ki, ez a frekvenciád. És a valóság, mivel engedelmeskednie kell, még több hiányt küld. Látom a hiányt, érzem a hiányt, hiszek a hiányban. Ez egy börtön. És az egyetlen út kifelé, ha megtöröd a kört. Azt kell mondanod, látom a hiányt, de úgy döntök, hogy visszaveszem az erőmet. Úgy döntök, hogy mást érzek, mást hiszek, és mást sugárzok. De van egy ellenfeled ebben a játékban. Egy hang a fejedben, ami azt suttogja, de mi van, ha nem sikerül? De nézd meg a valóságot. Ez az ego. És tudnod kell, az egót a fizikai világ hozta létre. Amikor megszülettél, a világ elkezdte programozni a tudatodat. Ezért az ego szülője a fizikai világ. Ezért az ego mindig a külvilágnak akar megfelelni, és retteg a hiánytól. A régi írások ezt az állapotot nevezték sátánnak, vagy antikrisztusnak. Ez nem egy vörös ördög a pokolban. Ez az a reaktív hang a fejedben, ami elválaszt a teremtő erőttől. Ez a hang, ami rabszolgaként tart a körülmények börtönében. Gondolj erre úgy, mint egy videójátékra. Van a karaktered a képernyőn, az egód, és van a játékos, aki a kontrollert fogja, a felsőbb éned. Ha elhiszed, hogy te vagy a karakter,
akkor félni fogsz a játéktól. De ha rájössz, hogy te a játékos vagy, akkor bármikor megváltoztathatod a karaktered képességeit. Átírhatod a frekvenciát. Hogyan aktiválod ezt a frekvenciát a gyakorlatban? 3 konkrét lépésben. Első lépés. Ne a valóság mondja meg, ki vagy. Ne a külső körülményekből merítsd az önértékelésedet. Attól, hogy a valóság most éppen korlátozottnak tűnik, te még végtelen teremtő lény vagy. A tudatod az ok, az anyag csak az okozat. Soha ne hajolj meg az okozat előtt. Második lépés. Priorizáld az állapotodat. Ez a legfontosabb. A belső békéd, az örömöd és a már megvan érzése legyen a legfontosabb feladatod. Ez a te legyőzhetetlenségi köpenyed. Amikor belül érzed a gazdagságot, miközben kívül még nem látod, és nem zökkensz ki, akkor a hiány energiája lepattan rólad. Nem tud megérinteni, mert nem rezonálsz vele. Harmadik lépés. Engedd el a hogyant. Itt bukik el a legtöbb ember. Tudni akarják, hogyan fog megtörténni. De az emberi elme korlátozott. Te nem láthatod a végtelen lehetőségek hálóját. A Biblia azt írja, embernek ez lehetetlen, de Istennek minden lehetséges. Ez a kód. Az ember a te logikus, aggódó elméd. Az Isten a benned lévő teremtő tudat. A te dolgod az energia beállítása. A hogyan az univerzum dolga. Csak akkor cselekedj, ha intuitív sugallatot kapsz. Ne görcsösségből, hanem inspirációból. A valóságod már most is engedelmeskedik neked. Csak eddig nem tudtad, milyen parancsokat adsz ki öntudatlanul. Azt hitted, a sors irányít, de most már tudod az igazságot. Mától vedd vissza az irányítást. Érezd, hidd és sugározd az új valóságot, még mielőtt látnád. Ez a legyőzhetetlenség frekvenciája. És ha ezen a frekvencián vagy, a valóságnak nincs más választása. Engedelmeskednie kell. Ha tetszett ez a videó, és készen állsz a szintlépésre, iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a következő kulcsról. És hogy megerősítsd a szándékodat, írd le kommentben, a valóság engedelmeskedik nekem. Köszönöm a figyelmedet.